Sziasztok! Egy-két apróságot szeretnék megmutatni paradicsommal kapcsolatban. Az első dolog az, hogy miért kell kötözni. Látjátok, hogy ez már egy kicsit kidőlt, ez viszont már teljes egészében a földön fekszik, emiatt szükséges a paradicsomnak a felkötözése. Nem mintha így nem teremne, csak így sokkal macerásabb és sokkal nehezebb gondozni. Plusz, hát a különböző kártevők is könnyebben megtalálják a paradicsomot. Na de mutatom is, hogyan kell kötözni. Kötözéshez használhatsz drótot, én ilyen kender kötelet szoktam használni, vagy kender madzagot szoktam használni, és láttátok, hogy nagyon kell arra figyelni, hogy azért meg kell kötni ezeket a folyton növő paradicsomokat, mert bizony-bizony el tudnak feküdni. És én javaslatom az, hogy első lépésben kitörjük a fattyat, mert az oda nem kell, hogy soha nem itt kötjük meg. Mi történik, ha itt így kötöd meg? Látjátok, tök szorosan megkötöttem, és ide tudnám kötni ehhez a kis oszlophoz, ez a kis vasdarabhoz, de ha így kötöd meg, akkor itt a száránál semmiféle növekedési lehetőséget nem hagysz. És most lehet, hogy ceruzavékonyságú ez a paradicsomszár, de hogyha elkezd majd növekedni és termést is hozni normálisan, akkor ez bizony-bizony körülbelül hüvelykúj, vagy annál jóval vastagabb is lehet. Azaz, hogyha te ezt elszorítod, akkor itt nem fog tudni rendesen fejlődni. Emiatt pont máshogy kötjük meg. Először megkötjük itt az oszlopnál, utána lazán hozzákötjük a paradicsomot is. Így van lehetősége növekedni, mégis stabilan ide van kötve az oszlophoz. Na és hát, hogyha így megrögzítettük, akkor látjátok, hogy viszonylag lazán csatlakozik a paradicsom ehhez az oszlophoz, de mondom, nem is az a célunk, hogy odaszorítsuk, megfojtsuk, hanem az, hogy ide támasszuk, adjunk neki egy irányt, és attól ne engedjük eltérni. De attól nem kell félni, hogy ez majd lecsúszik ez a kis kötés, ne féljetek tőle, ez a paradicsomszár meg fog annyira vastagodni, hogy még nagy valószínűséggel lazítani is kell, újra is kell kötni. És még egy kicsit tovább menve a paradicsom nevelésén, két konyhai segítőeszközt szeretnék bemutatni, a szódabikarbonát és a tejet. Mind a kettő nagyon jó gombás fertőzések megelőzésére. Ha már kialakult, szerintem nem ezzel kell kezelni a növényeket, de alapvetően egy megelőzésre mindenképpen alkalmas, de van még más hatásuk is. Egyrészt a tej, abban van némi kálcium, és ezt a kálciumot általában az érzékenyebb növények, az érzékenyebb paradicsomok nem tudják fölvenni, főleg, hogyha nem ideális neki a környezet. Például túl meleg van, túl hideg van, túl szeles az idő, szóval a paradicsom egy kicsit ilyen hisztis növény ebből a szempontból, szóval érdemes akár megelőzésként már most, május közepén, néha-néha, 3-4 hetente egy ilyen nagyon híg, teljes permetezést alkalmazni. Mire is gondolok? Amikor tejjel permetezünk, nagyon kell figyelni, hogy milyen tejet használjunk. Szerintem nem az ultrapasztőrözött az ideális, és hát minél zsírosabb tej lenne jó. Én háztáji tejet szoktam vásárolni erre a célra, nem kell sok, mert hiába van sok paradicsom palántám, ez szó szerint permetezésről van szó, és nem tejjel permetezel, hanem tej és víz keverékével. Mire gondolok? 1 liter tejhez 2 deciliter, 3,5 vagy annál egy kicsit zsírosabb tejet használok erre a célra. Nem kell túl gondolni, simán csak beletöltöm a permetezőbe, és utána kipermetezem a növényekre. Ez szintén alkalmas permetezésre, de ugyanakkor édesebbé is tudja tenni a paradicsomot. Hogyan? Úgy, hogy egy kis részét kiszórod a paradicsom köré, töve köré. Mi történik ekkor? A talaj pH-ja egy icipicit megváltozik, a savasból áttolódik a bázikusba, és ezáltal
a paradicsom savasságát tudod csökkenteni. Ez szerintem különben nem ideális, inkább válasz olyan fajtát, ami édes, és nem a talaj pH-t kell módosítani, mert a paradicsom alapvetően a savasabb talajt kedveli, és akkor tud jól növekedni, fejlődni, szóval lehet használni a szódabikarbonát a paradicsom termésének édesebbé tételére, de szerintem nem ez a jó megoldás, de ezt mindenkinek magának kell eldönteni, de ugyanakkor, mint permetezőszer, szintén nagyon alkalmas, 1 literbe 1 társkanálnyi szódabikarbóna föloldva, tökéletesen meg tudod vele előzni a gombás fertőzést, akár az üvegházba is, és ezáltal tudsz biomódszerekkel, háztartási módszerekkel, inkább így mondom, növényt termeszteni. Mindenkinek csak javaslom, hogyha van kedve, akkor próbálja ki, nagyon sokat nem veszíthet vele. A tejnél nagyon figyeltek arra tényleg, hogy nem kell túl sok, itt a kevesebb néha több, ha véletlenül kevesebbet teszel, hát más nem lesz olyan jó, nem lesz olyan hatásos, ha többet, akkor viszont el tudod tömíteni például a paradicsomnak a levelén a légző nyílásokat, és ilyen ragacsos lesz az egész, nem jó. Szerintem nem ideális, de mondom, figyeljetek arra, hogy mennyit használtok belőle. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!